Hogyan válasszunk ideális tetőcserepet? A Kárpát-medencében a következő évtizedekben a viharok számának és erősségének növekedése várható. Éppen ezért kiemelkedően fontos, hogy stabil, megbízható, viharálló és egyben költséghatékony tetőrendszert építsünk ki. 50 év garanciát adnak a betoncserépre, simán kibírja, tehát nyugodtan merem ajánlani. Semmi problémák nem volt még vele kivitelezés során a betoncserepekkel. A szakember a betoncserepet ideálisnak tartja hazánk szélsőséges időjárásához, ugyanis nagy teherbírású, tömörsége miatt vízzáró, méretpontos és viharálló. A megfelelő tetőcserép kiválasztása mellett az is legalább annyira fontos, hogy teljes tetőrendszerben gondolkozzunk. Itt Gárdonyban is komplett tetőrendszert építettek. Kifejezetten ehhez a cserépfajtához gyártott kiegészítő elemekkel fedik az épületet. Tóth Szabolcs regionális marketing igazgató szerint ez számos előnnyel járhat. Azért érdemes teljes tetőrendszerben gondolkozni, és az adott gyártónak a saját márkás kiegészítő elemeit vásárolni, mert ezáltal egy olyan kompatibilis, egymáshoz szervesen illeszkedő, színében is megfelelő, tartóságában is megfelelő teljes tetőrendszer jön létre, amivel biztonságban tudhatjuk az épületet akár egy emberöltőig. Ami plusz 10 év garanciát, azaz összesen 60 év jótállási időt jelent ebben a gárdonyi házban élő családnak. Tudta, hogy a betoncserép 100%-ban természetes összetevőkből készül? Legnagyobb részben az üveggyártáshoz is használt kvarchomokot tartalmaz. További kérdése van? Kattintson a www.tetőtépítek.hu oldalra még több hasznos információért. A Terrál szakértői segítenek önnek az élethosszig tartó minőségi tető kialakításában.